Körülbelül egy héttel ezelőtt derültékből villámcsapásként megjelent rajtam a szorongás. Nem csak a szorongás, hanem tudjátok, az az érzés, amikor így érzed, hogy valami nem oké belül. És hogy lekövette ezt csomó fizikai tünet is. És olyan érdekes volt látni, hogy így az elme azonnal rácuppant, de azonnal rácuppant, hogy na, akkor keressük meg, hogy tudjuk-e valamilyen eseményhez kötni, miért most érkezett, tudjuk-e valamilyen munkahelyi eseményhez kötni, esetleg valaminek ellenállsz, nem akarsz vele dolgozni, vagy valami a kapcsolattal, vagy bármi, elkezdett egy ilyen óriás zizi munkába az elme, és nagyon érdekes volt azt megtapasztalni, hogy már nem tud berántani az elme, hanem volt egy ilyen oké, álljunk meg, lassuljunk le, kezdjünk el visszasüppedni a létezésbe. Tehát ahelyett, hogy kapkodjak, türelmetlenül megpróbáljam kidolgozni, kitalálni, pánikoljak, hogy úristen, ennyi év után, hogy újra itt van rajtam a szorongás. Ehelyett elkezdtem visszadolgozni magam, visszavezetni magam, visszasüppedni, vagy belesüppedni tulajdonképpen, nem vissza, hanem belesüppedni a létezésbe, a vagyokba, a megfigyelésbe, és szándékosan mondom, hogy nem a megfigyelőbe, a megfigyelésbe, és egyé válni minden testi tünettel, ami éppen akkor ott volt. Egyé válni az testi érzetekkel, az érzésekkel, akár a szorongással, akár a diszkomfort érzéssel, egyé válni vele. Átérezni, minden porcikámmal átérezni. És abban a pillanatban történik egy átállás, mert hogy abban a pillanatban, amikor egyé válunk az érzéseinkkel, az érzeteinkkel, a bármivel, akkor ott egy pillanatra az elmének a csacsogása elhalkul. Mintha eltűnne az elme. Nem tűnik el az elme, de mintha egy picit feloldódna benne minden érzés, minden testi tünet egyszer csak feloldódik, és egy ilyen tompa, kellemes búgás lesz belül, és csak vagy létezel. Teljesen személytelen. Ugye az elme tök sokat dolgozott azon, hogy ebből az ügyből egy személyes ügyet kreáljon. Hogy megpróbáljon dumálni, hogy ez valami a személyhez kösse, és próbálta magához ragadni, és birtokolni ezt a történetet, hogy majd én itt jövök, és megmondom, hogy miért van, és hogy van, és ez ezért van, és azért van. És abban a pillanatban, amikor a létezésbe, a vagyokba, a megfigyelésbe megmártózol, eltűnik a személy, az egy személytelen létezés ott. Vagyis a tartalom egyszer csak feloldódik, eltűnik a tartalom, és ott marad a puszta létezés, vagyis a puszta energia. Pontosan lehet látni, hogy minden szorongás, testi tünet, bármi, az tulajdonképpen egy pulzálás, az energiának egy tánca, egy pulzálás, itt van rajtad keresztül így akar megnyilvánulni az energia. Nincs tovább, nincs semmi tartalom. Abszolút személytelen az egész. És ott föloldódik a személyes identitás is egy pillanatra. És minél többet mártozol meg ebben a vagyokban, ebben a létezésben, annál jobban hullik le a lepel az elméről, hogy tényleg kamu. Azt csinálta az elme velem az elmúlt egy hétben, hogy így néha így rám dobta a leplet, na, most milyen filmet látsz? Aztán levette. Aztán rám dobta,
megint megmártoztam a vagyokba, na akkor most milyen filmet látsz? Most milyen filmet látsz? Most milyen filmet látsz? És tényleg arról szól, hogy vagy előtted van a szűrő, vagy nincsen előtted a szűrő. Elképesztő. Tehát az, amikor megmártozol a létezésbe, megfigyelés van, nem megfigyelő vagy, mert az még a személyes identitás lenne, megfigyelés van, akkor ott minden személytelenné válik. Minden történik magától. Az az itt és most, az a jelen. Abban minden feloldódik. Ott mindig béke van. És pontosan az az értés és tudás, hogy itt csak az energiának a táncolása van, akkor pontosan tudhatod, hogy a szorongás, bármilyen testi tünet, egy diszkomfortérzés, abszolút tartalommentes, nem köthető semmilyen eseményhez. Nem köthető, nincs oka. Egyszerűen az energia megnyilvánul. És pontosan ez történik akkor is, amikor van egy emelkedés. Az egyik ismerősömmel beszélgettem tegnap, egy ilyen van beszélgetés volt, és azt mondja nekem, hogy képzeld el, Andris, megmertem hozni életem egyik legfontosabb döntését, de azóta óriási káosz van, már napokkal előtte érezte, hogy káosz van, a munkahelyén is káosz van, a kapcsolatában is káosz van. Azt mondja, hogy felbugyogtak olyan ős régi minták, amikkel már nem is foglalkozott. Már azt hittem, már rég meg van dolgozva minden. Mert hogy pontosan ez is egy tök fontos értés, hogy ez történik, amikor egy emelkedés van. Ahhoz, hogy egy másik szobába benyissunk, ahhoz, hogy egy másik fázisba belépjünk, ott energia többletre van szükség, ott energiára van szükség. És az energia, amikor így kitágul és pulzál egyet, és kapsz egy nagy adag energiát, hogy be tudjál lépni abba a következő fázisba, az bizony fizikai tünetekkel is járhat, mert a testnek ezt az új rezgésszintet le kell követni. Vagyis ne kapkodjunk, ne legyünk türelmetlenek ebben a periódusban, mert igen, minden kaotikussá válik. Széteshet az alvás. Nálam most nem esett szét az alvás. Elég szakaszosan alszom, de nem esett szét az alvás, de van, akinél szétesik az alvás. Emlékszem olyan periódusomra, ahol a külvilágban minden elromlott. Elromlott a mosógép, elromlott az autó, minden szétesett. És azt én is megtapasztaltam, hogy ilyen 25-30 évvel ezelőtti minták kezdtek fölbugyogni, hogy úristen, meg tudom-e ezt csinálni, meg tudom-e azt csinálni. Ez egy természetes velejárója annak, hogy amikor átlépünk egy következő fázisba, és egy nagy energia löketre van szükségünk, akkor ez az energia löket, ez úgy mutatja meg magát, hogy nyilván egy kis fizikai tünettel is jár, hiszen át kell állnia a testnek is erre az új állapotra. Műtét van. Ahogy az egykori mestere mondta, műtét van. Műtét közben ne állj fel az asztalról, a műtőasztalról. Tehát, hogy ne kapkodjunk ezekben a periódusokban, nem kell most döntéseket hozni ilyenkor. Szépen, lassan, napról napra, ugye ahogy az egyik kedvenc kommentárom szoktam mondani, változásmentes türelem, ne kapkodjunk, ne gondoljuk azt, hogy itt valami baj van, mert nincs semmi baj. Egyszerűen egy emelkedés történik, egy következő fázisba lépünk be. És pontosan megmutatja azt, hogy amikor te ezekkel a tünetekkel, ezekkel az érzésekkel, ezekkel egyé válsz, akkor ott pontosan eltűnik a tartalom, egyszerűen eltűnik a személyes identitás, vagyis tényleg nem szól másra a történet, mint hogy minden történik magától a személy nélkül. Egyszerűen az energiának a pulzárásáról van szó, az energia megnyilvánulásáról van szó. Nincs tovább. Nincs tovább. Bármikor bármit érzel, az elme megpróbál ebből egy személyes ügyet csinálni, rácuppan, és azt mondja, hogy na majd én csinálok ebből egy tök nagy sztorit, és nyilván akkor azt a sztorit fogod látni a tévédben.
De nincs az a sztori. Ha te minden alkalommal, ha neked minden alkalommal megvan az a tudásod, az a képességed, az az éberséged, hogy visszadolgozd magad, bocsánat, nem jó, hogy vissza, mert ez ott van már mindig, a létezésre vagyok, az ott van, hanem ezt felismered és belesüppedj és megmártózz benne, akkor ott föloldódik, eltűnik, elhalványul, lehull a leper az elméről. Így leveszi. Így a leplet így ledobod, és azt mondod, hogy hát nincs itt semmi sztori, semmi félelem nincsen, az égvilágon nincsen semmi, minden teljesen természetesen történik magától, és megy a saját ütemében. És az elme ebbe piszkosul bele tud rondítani. Pláne akkor, ha mondjuk triggerelhető vagy azzal, hogy mondjuk egy ilyen periódusban, ha fizikai tüneteid vannak, akkor mi történik? Én nagyon triggerelhető vagyok. Vagy legalábbis voltam. És még mai napig vagyok. Mert nekem is a zsigeri reakció most az volt, hogy oké, történt valami, és nagyon érdekes volt, hogy pont akkor jelentkeztek, pont akkor érkezett meg ez a nagy energialöket, megnyilvánult egyébként fizikai tünetként, pont akkor érkezett meg, amikor egy új ügyféllel elkezdtem egy új munkát, és nagyon megijedtem, hogy akkor nekem esetleg nincs vele dolgom, és van egy ilyen belső ellenállás. És nem, is rá kellett jöjjek, hogy nem. Egyszerűen az elme megpróbált letéríteni arról a pályáról, aminek következményeként én felismerem, újra megint felismerem és megerősítem magam abban, hogy nem, nincsen az, amit látok. Műtét van ilyenkor. Ez egy teljesen természetes velejárója. És ahhoz, hogy be tudjál nyitni ezekbe az ajtók, ebbe az új szobába, ahhoz, hogy meg tudjad hozni a döntést, hogy esetleg elvállalsz egy új munkát, ahhoz, hogy valami nagyobb átalakulás elinduljon az életedbe, ahhoz energiára van szükség, energia emelkedésre van szükség. Olyan érdekes volt tegnap ez a hölgy, akivel beszélgettem, mondta, hogy sok év után bemertem menni a főnökhöz, azt mertem mondani, hogy igen, én ezt elvállalom, és ennyit szeretnék kapni érte, és a többi, és mondta, hogy közben meg tele vagyok kétellyel, és káosz van az életemben. Persze. Mert ebben a turbulenciában, nem is a turbulenciában, hanem hogy pontosan ez az energialöket, ez az energia emelkedésnek volt köszönhető, hogy ő meg tudta lépni ezt, hogy akkor bemegyek és elmondom, hogy szeretném ezt az új állást, de pontosan ez az energialöket meg egy kis káoszt is generál, hiszen minden meg van rángatva, mindenhol minden szét van szedve egy pillanatra. És minél többször mártózzunk meg a létezésben, a vagyokban, a személytelen megfigyelésben, ami csak van az itt és mostban, a jelenben, ami érintetlen, ami sértetlen, ami mindig jól van, minél többször mártozzunk meg benne, annál jobban megerősítjük kvázi a pozíciónkat, ahol így mindig békében vagyunk, és ez, amiről beszéltem, hogy ez az a 24 órás meditáció. És ez nem jelenti azt, hogy nem jön vissza az elme, és nem csekkol be az elme, dehogy nem, visszacsekkol. De akkor ott megint újra kalibrálod magad, és megint újra kalibrálod magad, és ez az a játék, amit játszunk most. És akkor már egyre könnyebb újra kalibrálni magad, és akkor egyre jobban sorvad el az elmének ez a, oké, hát akkor már tényleg vágja. Tehát, hogy minden energia tartalom nélkül. Nincs tartalom. Nincs valójában tartalom. Ne add oda az elmének, mondta Muji egykoron. Imádtam ezt a mondatát. Ne add oda az elmének. Amint odadobod a történetet az elmének, ő elkezdi ezt csócsálni, elkezdi agyonrágdosni, és már csak azon kapod, hogy nézel egy tévéfilmet. És benne vagy a tévéfilmben, és csak kapkodod a fejedet, hogy Úristen. Nekem az elmúlt napokban gyönyörűen megmutatkozott ez, hogy tényleg ilyen fél óránként egyszerűen váltogatták a szűrőt előttem. És így pontosan láttam, hogy atyavilág.
És persze, hogyha nem ragad el a film, megvan már az az éberség, hogy nem ragad el a film, hanem mindig a létezésbe oda csekkolsz, megmártozol benne, belesüppedsz, akkor egy idő után nem csak ezek a pici-pici pillanatok lesznek, ahol minden feloldódik, és minden béke van, hanem ezek egyre hosszabb időtartamok lesznek, és aztán már úgy létezel, hogy tök oké. És igen, ettől még egy picit csevegése mindig lesz az elmének, és akkor erre mondják a tanítók, hogy itt kapcsol be az elme már arra az üzemmódra, ahol azt mondja, hogy oké, én nem ez a kényszeres csacsogás leszek a bal válladon, hanem az, aki folyamatosan támogat, és a mindennapi működésedben a legjobban támogat, akár kreativitással, akár megoldásokkal, akár. Tehát meg tudja támogatni a szívet, a szívbeli működést, a létezést, a könnyed létezést gyakorlatiasan meg tudja támogatni. Jó, tehát amikor átmegyünk a hídon, ahhoz energia kell. Az energia emelkedés pedig fizikai tünetekkel is járhat, vagy szétesik az alvás, vagy kinek micsoda. És egyébként én tök hálás vagyok a fizikai tünetemért, mert pontosan tudom már azt a fizikai tünetet, be tudtam azonosítani, hogy amikor energiaemelkedés van, akkor én ezt érzem, és nyilván azért sem fosom le a bokámat, mert már úgy el tudom helyezni, hogy ez történik. Oké? Oké. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok. Vigyázzatok magatokra, sziasztok!